Üdv! Ebben a videóban mesélek nektek egy kicsit a látásmódomról egy rajzom kapcsán. A nevem Bónyai Barbara, vizuális művész és interdisziplináris designer vagyok, és szentül hiszek a művészetben. Egy nagyon kedves ismerősöm kérte tőlem 2018-ban, hogy rajzoljam le anyukáját. Több jó minőségi fotót kaptam kiindulóponnak, végül az egyik fiatalkori képét választottam a hölgynek, hogy modellül szolgáljon a képhez. A képen nagyon szép és vidám, mutatóujjával játékosan felfelé mutatva. Mivel a megrendelő ismerősöm szintén művész, ezért kifejezetten fontos volt számomra, hogy a kép mindenképpen művészi értékkel bírjon. Viszont a képmodellje nem valószínű, hogy az én önmegvalósító törekvéseimmel szeretett volna élethossziglan együtt élni, és a fiától kapott ajándékot az életterében tartani. Így arra a megállapításra jutottam, hogy egy klasszikus, akadémikus, neoklasszicista attitűdű, naturalisztikus, realisztikus ábrázolásmódú kép lesz a megfelelő választás ebben az esetben. Nyilván gyakran felmerül az a kérdés bennem és másokban is, hogyha van kialakult saját művészeti stílusom is, miért nem kizárólag abban a stílusban alkotok? Erre is megvan a válasz természetesen. Elég korán, már az egyetemi évek alatt kialakult saját, expresszív, groteszk és posztkonceptualista stílusom, művészi hangom és saját témáim is konkretizálódtak. Ezekben az egyetemi években és a diploma után sokáig nem is tudtam másként és más témákban alkotni, mint saját egyedi témáimban és stílusomban. És ez nagyon jó és kellemes volt számomra lelki értelemben. Viszont kemény leckék és a rideg valósággal való szembesülés várt rám, mely szerint a számlákat be kell fizetni, és enni is pénzbe kerül. És ez kortárs képzőművészeti aktivitásból nem volt megoldható. Bár kitűnő szakmai eredményekkel zártam tanulmányi éveimet, a való élet megpróbáltatásaira még nem voltam felkészülve. A kortárs képzőművészet a világ egyik legkeményebb, legkíméletlenebb piaca. Én pedig nem kerültem ennek a fókuszába, sőt, arrogánsan és öntudatosan elutasítottam az Art World, a magas művészet galériákkal, műgyűjtőkkel, kapuőrzőkkel, artmarketekkel és konkurenciával túltelített tőzsdeszagú világát, tehát hamar kiderült, hogy a romantikus művészzseni mítoszával a fejemben számomra a kortárs képzőművészet világa nem állt nyitva abban az állapotomban. Részben azért, mert nem voltam hajlandó annak szükségszerű szabályai alá vetnem magam, másrésztről pedig problematikus családi hátterem is akadályokat állított elém, és döntés elé kényszerültem. Vagy külföldre költözök, elszakadok a családomtól, és kortárs képzőművészeti karriert építek, vagy elmegyek gályázni a futószalag mellé, alkalmazotti létbe, és segítek édesanyámnak, nagymamám időskori gondozásában. Megosztozok vele testvérem 16 éven át tartó börtönéveinek terheiben, és a képzőművészetet emellett tartom fenn, amennyire tudom, puszta hivatástudatból, siker és elismerések nélkül. A második verzió mellett döntöttem, mert a szívem ellenállhatatlan módon parancsolta ezt. Döntésem miatt az első években csak postásként, mosogatóként, szobafestőként, állatgondozóként, takarítónőként, idősápolóként tudtam pénzt keresni, ráadásul nagyon keveset. Folyamatosan a pénzügyi csőd és a mentális összeroppanás szélén álltam. A képzőművészeti dolgaimat nem tudtam értékesíteni, mert groteszk és nyomasztó témáimért a civil emberek nem lelkesültek. A szükséges kortárs művészeti prezentációkat viszont nem tudtam finanszírozni kis kereseteimből. Se képkeretre, vászonra, posztamensre nem telt, se pályázatokra nem tudtam portfóliót készíteni, sőt folyamatosan alultáplált voltam, még ételre sem telt. Aztán egy idő után realizáltam magamban, hogy ideje korán éhen fogok halni, ha nem találok ki valamit. Úgyhogy azt találtam ki, hogy megtanulom meghasítani alkotó személyiségemet, és megpróbálom áruba bocsátani művészeti képességeim egy részét, míg a másik részével tovább folytatom autonóm, autentikus művészeti hivatástudatomból táplálkozó kreativitásomat. Eleinte elhelyezkedtem a színházi és filmes díszletszobrászat világában, majd épületszobrászati munkákat készítettem alkalmazottként. Pár év alatt sikerült kiégnem ebben a folyamatban, mivel kreativitásom jelentős részét felőrölték a pénzes munkák, és a saját művészeti tevékenységemre már alig maradt időm és energiám, úgyhogy ismét ki kellett találnom valami más megoldást.
Így hát azt találtam ki, hogy egyéni vállalkozóként alkalmazott grafikai munkákat vállaltam, és megrendelésekre dolgoztam, amelyek leginkább dekoratív festmények és portrék készítését jelentette. Mivel nem magas művészeti megrendelésekről volt szó, így muszáj volt kialakítanom olyan képalkotási stílusokat, melyek kiszolgálták az átlagosabb ízlésű megrendelők igényeit. Erre a legmegfelelőbb útnak klasszikus, akadémikus irányok mutatkoztak, mivel sajnos még a modern és avantgárd is sok a legtöbb ember számára. Ezekből a megrendelésekből származnak tehát az ilyen jellegű munkák, mint az itt bemutatott portré is. A portréimban igyekszem nem idealizálni, viszont én úgy látom az emberek többségét, hogy egy részről észreveszem a groteszk krútságot is a karakterükben, más részről pedig látom azt az arcukat is, amikor a legboldogabbak, legegészségesebbek és legszebbek is. A groteszkségüket saját autonóm munkáimban dolgozom fel, a szépségüket pedig akkor hangsúlyozom inkább, amikor úgy gondolom, hogy ez a kép célja, felidézni a legjobb állapotukat. Minden embernek van két szélsősége. Az egyik a rúdsága, a másik a gyönyörűsége. Mindkettő igaz bizonyos értelemben. Ha kritikus szemmel tekintek az emberre, akkor látom a gyarlóságát, és egészen a karikaturisztikus vagy horrorisztikus groteszkig tudom fokozni ezt a tulajdonságát. Bevallom, ezt az elfoglaltságot igen szívesen űzöm. Másrésztről pedig mindenkit képes vagyok úgy is látni, ahogy a szerelmese látná őt, és megfogalmazni a karakterét ebből a szemszögből. A való életben igen ritkán mutatják meg az emberek ezt az oldalukat. Én egyfajta mágiaként, varázslatként kívánom feltárni énjük ezen oldalát is, és hiszek abban, hogy a személyiségüknek jót tesz, ha tisztában vannak lényük ez szépséggel és jósággal telített részével is. Ezért szívesen készítek ilyen portrét is bárkiről. Meggyőződésem, hogy ha ezen a szűrőn át látják önmagukat, lelkük megemelkedik, azonosul valamelyest ezzel a képpel, és a világ valamennyire szebbé válik ettől. Én pedig szeretném szebbé tenni a világot, mert amúgy nem vagyok teljesen elragadtatva tőle. Viszont ha állandóan csak is a kritikáimat fogalmazom meg a világ felé, akkor teljesen belesavanyodok és belekeseredek a világ ostobaságába, ami gátlástalanul tolja az ember arcába magát nap mint nap. Mind a kétfajta látásmódra szükségem van ahhoz, hogy fenntartsam lelki egyensúlyomat, és képes legyek az élet penge élén végighaladni, varázsceruzáimmal a kezemben, miközben elviselhetőbbé festem át a valóságot. Ha szeretnétek műveket rendelni tőlem, írjatok nekem erre az e-mail címre, és megegyezünk. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel a csatornámra, kövess be a közösségi médiában, és lájkold a videót. Köszönöm a figyelmed, legjobbakat nektek!